történettel. 2003-ban születtem meg a kezdettel. Úgy látom, anyám vak egy nem működő családra. 13 évig vártam szerfüggőtől apára. Felelősséget nem vállalt, az nem erőssége piázott. Így elfordultam tőle és szőttem egy álomvilágot. Mit hozzám kötött a gyereké, nem? Esziket előttem és most sok mindenre nem emlékszem. Próbálok feldolgozni, amit akkor nem láthattam. A szüleim elváltak, nagyapa segített át rajta. Számítottam rá, hogy szerettem mindig nagy mértékben. Haldoktott a kórházban és emlékszem az arcképére. Miután felmértem, hogy ki kit utál. Apám, anyám gyerekként tekint rám minden szitunál. Hát bazd meg, hogy engem mindig csak valaki manipulál. Mert hozok döntéseket és ez kevesebbnek indulál. Egy nem működő családra nem vagyok kevesebb. Még több kell, még több kell. Ha megkaptam, amit kellett, én nem vagyok elég jó. Elég jó. Egy nem működő családra én is élek. Minden szülő igyekszik elkerülni a vákat, amiket ők kaptak az neveltetésük során. Akkor az a gyerek már egy teljesen másik ember, akinek úgy igényben elkínés vágya, nem egyesül kell gyakorolnom nap, mint nap, hogy tisztán lássak. Ha nem vagyok ember feletti, megyek kispályásnak. Meleg ágya az agyam minden túlgondolt vitázásnak. Mert attól, hogy vége van, még a fejemben itt játszáznak. Egy 10 éves megvádolsz, hogy nem szereti az anyját. Anyám, aztán én kezdtem visszhangzani a hangját. Mindenki jót akar, csak mit teremtett bűntudatot. Drogokban találtam jónak oltani az indulatot, de csak szítottam hosszú távra. Hiába szívom, ha bosszút állnak, mint a legjobb barátom. Szégyenemen kocorázott, enyúlta a pénzem, azt az igazságról magyarázott. Nem tudtam szembenézni vele, mikor keresztbe tett. Elveszi az energiám az, hogy rá is neheztelek. Azért mert kihoztál, mint egy Alzheimeres Robi úr. A betegségem természete, hiszen ez is jól indul. Egy nem működő családra nem vagyok kevesebb. Még több kell, még több kell. Ha megkaptam, amit kellett, én nem vagyok elég jó. Elég jó. Egy nem működő családra én is élek. Mozik, egész Hollywoodok, szorongás rendez, minden újra játszom, amit tudok. Mert abban nem kell hinnem, vágytam egy kapcsolatra, ami feloldod, hogy majd úgy leszek boldog. Mi az, amit újra elrontok? Ha én kapcsolódok, mire kezd ki? Torz módszereken igyekeztem minden szart kifejezni. Meghívott hitelezni, elragadt az élvezet. Meg kölcsön részeknek írnám le azokat az éveket. Éltetett adott egy személyiséget. Baszod azért, mert ezt törlesztem, még én is élek. Én világéletemben azt hallgattam, megvan mindenem. Ezért gondolom, hogy jobban kell teljesítenem. Mert ha megkaptam, amit kellett, én nem vagyok elég jó. De megvívtam a harcaim, és mondhatom, hogy nehéz volt. Mondhatom, ha nem vagyok jó, mondhatom, ha hibázom. Mondhatom, hogy a szeretet volt az, ami hiányzott. Eszközként felhasználtam, hogy magamat degradáltam. Ezekből lett unióm, az önszeretet nem tagállam. Tárgyasítom magam, hajlamom nem számítani. Terhelt túl a gépagyát, hogy jobban be tud állítani. Amint impulzus, ez szélsőséges is leszek, hogy visszatérek abba a pokolba, amit ismerek. Így fejeztem ki, hogy magamra nem gondoltam. Úsztam az árral úgy, hogy amin volt, azt elsodortam. Lassan a kezemből kicsúsztak a döntéseim. Átadtam magam, hogy én választom az ösvényeim. De reakciók voltak csak mint az önfeláldozás. Egyszerre diktál bennem több szenátor más. Az egyik kezébe az bármit, pénz, nők, szer. Akármi, az nekem mindig még több kell. Ha is szóltam ezeket, amikor bajt szóltam, repelyet utáltam magamat, ezért a tükör a falon az arcomban nevetett nézem a hegemet. Hogy mire méltottam magam. Én már nem akarok élni ennél szétszakadtabban. Csak túlélni a napjaim, átélni nézőként. Átverem magam, utána feliszom a kék zöldjét. Elbagatelizáltam, ezt kizártam, mert féltem. De eljött az idő, hogy ezzel szembe kell néznem. Szórakoztatóvá akartam tenni, nem rálátni. De faszom fogja ezt a témát fogyasztatóvá rágni. Egy nem működő családra nem vagyok kevesebb. Még több kell, még több kell. Ha megkaptam, amit kellett, én nem vagyok elég jó. Elég jó. Egy nem működő családra én is